Egyik nap csak úgy leültem Far Cry 4-ezni, és megnéztem, hány fokon megy a processzorom, mert már nagyon rég volt újrapasztázva, és 96 fok, Jézus Istenem, hát rárakok egy tojás sülni, aztán a mission végére már készen is van. Hát barátaim, ezért fontos a hűtőpaszta. Érted? Cooling paste. Jó, amúgy thermal paste, de így volt vicces. Le is ugrottam az egyetlen egy üzletbe Szabadkán, ahol árulnak ilyet, és vettem egy Arctic MX6-os hűtőpasztát. Na, most miért pont MX6? Azért, mert bementem az üzletbe, és volt MX4 meg MX6. Mi a különbség az MX6 és az MX4 között? Az MX6 csomagolása hosszabb volt. Ja, meg maga az MX6-os is hosszabb volt. És akkor az MX6-ban több van? Nem. Akkor mit tud az MX6? Hát hűt, mert az MX4 mit csinál? Az is hűt. Amúgy Arctic, ha fizettek eleget, akkor szívesen elmondom, hogy miért jobb az MX6. Na, a viccet félretéve nyilván nem maga a paszta hűt, hanem ez csak egy kontaktot ad a processzor valamint a hűtő között. A mai teszt két szempontra lesz bontva, a munka és a gaming. Kezdjük is a gaminggel, a Far Cry 4-et fogjuk tesztelni. Ez még az urapasztázás előtt, hát kb. Másfél év volt pasztázva legutoljára. Szóval ezért ilyen magas a hőmérséklet, meg azért, mert stock AMD-s hűtőt használok, de legfőképp a paszta miatt, mert azért nem kéne ilyen magasra, hogy felmenjen. Igyekeztem elmenni egy olyan helyre, ahol több ember van, ugyanis az jobban processzor heavy, és ez tökéletes arra, hogy leteszteljük nagyobb terheltség, és ugye ezáltal nagyobb hő alatt, mégis mennyi FPS-t vesztünk, ha egyáltalán vesztünk valamennyit. Amint láthattuk, egyébként az FPS-sel nem volt probléma, ugye 1080p Ultra, hát 60 alá bementünk néha-néha, de az kétlem, hogy a processzor hibája lenne, a videókártya az ki van hajtva. Egyedül néha-néha láttam egy ilyen kicsi mikrolaggot, ami nem tudom, hogy mitől van. Lehet, hogy azért, mert túl magas a processzor hőmérséklete, egyébként elképzelhető. Gondolom valamit tölt a háttérben a játék, ami a processzornak a feladata, aztán így kicsikét meleg, de azt kell, hogy mondjam, hogy a játékélményen nem ront sokat, és jó néz ki, élvezhető is. Nyilván ez nem egy mai cím, de ettől függetlenül én ezzel szoktam játszani, és ezt tudom most így nektek letesztelni. Na de levettem még a legalacsonyabb beállításokra is, mert ilyenkor jobban kell erőlködnie a processzornak, a kiajtsa a videókártyát, tehát jobban melegszik, és megbírjuk nézni, hogy így már veszítünk-e valamilyen teljesítményt. Hát a játék az eléggé ocsmányul néz ki, és hát azért kaptunk plusz FPS-t nyilván, de annyival többet nem, a processzorunk hőmérséklete pedig továbbra is az egekben, és a videókártyánk sincs már teljesen kihajtva, úgyhogy itt már bottleneckről beszélünk, és mint láthatjuk, alacsonyon nyilván sokkal több FPS-t kaptunk, azonban mint ultrán, mint lovon 96 fokos volt a processzorunk, ami már veszélyes a komponensre tekintve, szóval pasztázzuk újra. Azonban előtte még hátra van a munkateszt, ami igazából annyit fog magába takarni, hogy kirendereljük a hamarosan megjelenő EFC25 filmemnek első pár percét. Ez rendkívül processzor heavy, úgyhogy leteszteljük, hogy a renderelési időt az befolyásolja-e a processzorunk hőmérséklete, és ha igen, akkor mennyire. És hát 1 perc 12 másodpercig tartott, úgyhogy közben 96 fokon pergett, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy újrapasztázás után változik-e ez a szám? Hát erre ránézve nem csodálom, hogy 96 fok volt, sőt azon csodálkozok, hogy csak annyi volt. Kapott is egy gyors újrapasztázás, hát most a skijeimet azt nézzétek el, rég csináltam már ilyet. Végül pedig a videókártya is kapott egy újrapasztázást, hát nem festett túl jól, és mint láthatjuk 1080p Ultrán az FPS-ünk körülbelül ugyanannyi, azonban kb. 10 fokot csökkent a processzorunk hőmérséklete, ami még így is rengeteg, hogy 85 fokon megy, tehát akkor ezt betudjuk csak az AMD stock hűtőnek, de így már azért sokkal biztonságosabb, és azok a random mikrolagok is eltűntek, úgyhogy szerintem ott az volt a gond, hogy túl megerett a processzor, aztán néha töltött valamit és már nem bírta. Nos, megnéztem még alacsonyon is, erre ez a faszi őrült módjára bevágódott, és elmagyarázta, hogy bírok játszani kóba, fantasztikus rendben. Ezután úgy döntöttem, hogy repülök, mert így több mindent kell betöltenie, ez pedig lehet processzor heavy, és mint láthatjuk, most már közeledünk a 90 fok felé, ilyen 88 fok körül ment végig a processzorunk, ami hát eléggé magas, túl magas is ráadásul, úgyhogy lehet be kéne szereznem egy új hűtőt. Na de, megmásztam ezt a tornyot, és azt kell, hogy
hogy mondjam, hogy egy stabil élményt kapunk nyilván. Jó az FPS, nem laggol semmi, hát most oké, hogy fáj a szememnek, amilyen szarul kinéz. Jó, hát ez egy kicsit túlzás, de mindegy. Lényeg, hogy nem néz ki jól a játék nyilván, de ami azt illeti jól fut, de ami meglepő egyébként, hogy az átlag FPS-ünk az alacsonyabb, mint ami a pasztázás előtt volt. Ez valószínűleg azért van, mert repültünk, magasba voltunk, és így többet kell betölteni a játéknak, de mint láthatjuk, a hőmérséklet azért alacsonyabb. Nos, egy dolog maradt már csak hátra, rendereljük ki ugyanazt a részletet ugyanabból a filmből, minden ugyanaz, úgyhogy nézzük meg, hogy a hőmérséklet csökkenés vajon mennyit gyorsít rajta. 3 másodperccel lassabb, na akkor majd eldönti magának a számítógép, hogy működik. I guess, ha nem akarjátok, hogy fölgyulladjon a processzor, akkor pasztázátok újra. Köszönöm a figyelmet, én Levente voltam. Sziasztok!